Sziasztok! Ha rendszeresen követitek a csatornámat, akkor tudjátok, hogy ritkán szoktam olyan hifi eszközökkel foglalkozni, amelyeket nem lehet a hagyományos értelemben meghallgatni. És persze igyekszem kerülni azokat a témákat is, amelyek 2 másodperc alatt pöcegödörré változtatják a kommentmezőt. A mai videó főszereplője a hazai gyártású Clean Mains tápszűrő, pontosan ebbe a kategóriába tartozik. Az ok, amiért mégis foglalkozom vele, az a transzparencia, amivel a konstruktőr a technikai részleteket megosztotta velem, és ami arra ösztönzött, hogy félretegyem az előítéleteimet, és tegyek az eszközzel egy próbát. Meg hát nem lehet mindig elhajolni a kényes témák elől sem, szóval most akkor beleállok, persze csak a főcím után. Kétség kívül a legegyszerűbb és valószínűleg az egyik legnépszerűbb megközelítése a videómnak az lenne, hogyha felmennék az egyik kereskedő oldalára, ár szerint csökkenő sorrendbe tenném a Clean Mainshez hasonló termékeket, majd csinálnék egy videót arról, hogy a térdemet csapkodva röhögök azon, hogy mekkora madár az, aki egy ilyen hülyeségre költi a pénzét. Ne értsetek félre, én sem tudnám megindokolni, hogy valaki több millió forintot költsön egy ilyen eszközre. Sőt, ha ennyi felesleges pénzem lenne, amit hifire költhetek, akkor én inkább egy új hangsugárzóba vagy szobaakusztikai kezelésbe fektetném. Egyszerűen azért, mert az a változást, amit ezek bármelyike hozna a rendszerembe, sokkal könnyebben indokolna egy ekkora beruházást. De a Clean Mains esetén nem ilyen összegek repkednek, ezért a cuccért csak 225 000 forintot kell kiperkálni, ráadásul ennek nagy részét ténylegesen látjuk is a készülékben, alkatrészben és munkában. Szóval a Clean Mains tápszűrővel kapcsolatban szerintem nem az a valódi kérdés, hogy ér-e ennyit, hanem az, hogy szükséged van-e rá. A Clean Mains tápszűrő egy sallagmentes műszerdobozba került, amelynek a háza feketére festett alumíniumból készült. A hátlapon 3 tápkimenetet találunk, 2 kisebb teljesítményűt és egy nagy terhelésre méretezett ajzatot. Az előbbieket elsősorban a frontend eszközökhöz, például DAC-hoz vagy streamerhez ajánlott használni, amíg a nagy teljesítményű kimenetre a végerősítőt vagy az integrált erősítőt köthetjük. Az ajzatok között még az is lényeges differencia, hogy a kis teljesítményű ajzatok komolyabb szűrést kaptak, amíg a nagy teljesítményű egy szerényebbet. A konstruktőr elmondása szerint a zajra érzékenyebb eszközöknél lényegesebb a jobb szűrés, amíg egy erősítő esetében még ronthat is a végeredményen, ha túl van tolva a dolog. Mindegyik ajzat külön biztosítékkal van védve. A főkapcsoló mellett egy diszkrét zöld LED jelzi, ha a tápszűrő be van kapcsolva. A körülbelül 120 cm hosszú tápkábel fixen csatlakozik a készülékhez, a végén pedig egy OAD klón hálózati dugó található. Na de kukkantsunk bele az eszköz belsejébe. A bevezetőben ugye a transzparenciát említettem, amikor Cornél, az eszköz konstruktőre elküldte az első fotókat, azon egy műgyantával kiöntött valamit láttam. Hát mondtam is neki, hogy hát ebből így nehéz lesz videót csinálni, mert nem igazán tudom megmutatni azt, ami nem látszódik. Megkértem tehát, hogy a késztermék mellé küldjön egy olyan panelt is, amely még nincs kiöntve. És egy másodpercig sem vonakodott, nekem pedig az mindig szimpatikus, ha nincs sunnyogás. A műgyanta egyébként nem a kíváncsi tekintetek elől védi az áramkört, ez kifejezetten az áramköri design része, egy elektronikai célokra fejlesztett 2 komponensű műgyantáról van szó, amely keményre köt, jó hővezető, tűzálló és nagyon alacsony a zsugorodása, az elméleti célja pedig az, hogy az alkatrészek elsősorban a tekercsek saját zaját minimalizálja. A panelen jól látszódik, hogy Cornél nem spórolt az alkatrészek minőségén. Mindenfelé rifa kondenzátorokat, valamint a jellegzetes piros Würth folytótekercseket találjuk. Ezek az alkatrészek a közös módosú, valamint a differenciál módosú zaj szűrését végzik el. Érdekes mérnöki megközelítés a kimeneten található NTC termisztorok alkalmazása, amelyek célja, hogy soros ellenállásként csillapítsa az előtte található szűrő LC rezonanciáit, és korlátozza a tranziens áramcsúcsokat. A nyáklapot elnézve az is látszódik, hogy az elrendezés elég szellősre lett tervezve, de ez egyáltalán nem hátrány, mert a jobb hőstabilitás és az alacsonyabb zaj szempontjából kifejezetten előny, ha az alkatrészek nem egymás nyakán vannak. Ráadásul a panelen minden vezetősáv körülbelül 3 mm széles, szóval azoknak is kell a hely.
Egy ilyen tápszűrő alapvetően nem egy ördög lakat, de az jól látszódik, hogy vannak mérnöki gondolatok a megvalósítás mögött. Egyébként a kapcsoláshoz az inspirációt az Isotec Sigmas sorozatú tápszűrői adták. Érdekes felismerés a részemről, hogy a belső kábelezéshez Cornél ugyanazt a 2,5 négyzetmilliméteres kácsa audiós kábelt használta fel, amelyikből az egyik korábbi videómban én is építettem tápkábelt, maga a tápkábel pedig egyébként Powerline 400. A kétoldalas, teljesen szimmetrikus, furat galvanizált panel minősége abszolút rendben van, a forrasztások kifogástalanok. A kialakításnál fontos szempont volt az átmeneti ellenállások minimálisra csökkentése. Az ónozott vörösrész sorkapcsok Phoenix Contact gyártmányúak. A tápszűrőnek van helyenként egy kis DIY bája, de hát ez nem egy sorozatgyártott termék, az összeszerelés kézzel történik, mégis ennek ellenére minden szépen el van rendezve a házon belül, és ami talán még ennél is fontosabb, hogy biztonságos is, hiszen itt azért mégiscsak hálózati feszültséggel szórakozunk. Természetesen a ház rá van megfelelően kötve a védőföldelésre is, szóval ilyen szempontból is rendben van, nem úgy, mint az az AliExpress-es csodatáp, amit az egyik korábbi videómban teszteltem. Cornél egyébként tervezi a CE minősítés megszerzését is erre a termékre. Egy ilyen eszközt objektív módon elég nehéz megítélnem, egyszerűen azért, mert nincs meg hozzá megfelelő műszerparkom, az ilyen mérésekhez pedig kifejezetten drága, speciális mérőműszerekre lenne szükség. Ettől függetlenül az alkatrészek adatlapjai alapján azért lehet következtetni arra, hogy egy jól megtervezett szűrő áramkör milyen eredményeket produkálhat. Ezekkel a Würth tekercsekkel például nagyjából 60 decibeles csillapítás érhető el az olyan kapcsolási zajokat figyelembe véve, amelyeket mondjuk egy Temuro rendelt, semmilyen szabványnak nem megfelelő mobiltelefon töltő visszatolhat a hálózatba, ha pedig több ilyen tekercsből álló szűrőhálózatot építünk, ahogy ebben az eszközben is történt, akkor akár 80-100 decibeles elnyomás is elérhető. Ez elméletben már egy rendkívül csendes tápforrást jelent, szinte függetlenül attól, hogy mi történik előtte a hálózaton. Persze ezek részben elméleti számok, minden rendszer és minden elektromos hálózat más, ráadásul a zaj mennyisége a nap folyamán folyamatosan változhat. A másik objektív szempont a tápegységek kérdése. Ha egy hifi készülék tápegysége, tudjátok, az a részegység, amelynek kis túlzással a hangját hallgatjátok, nincs megfelelően megtervezve, akkor ott már hát eleve baj van. A bemeneti táp zajszűrése ugyanis minden komoly tápegység dizájnnak alapvető része kellene, hogy legyen, és az esetek túlnyomó többségében az is. Ugyanakkor azt is be kell látni, hogy ritkán kerülnek a Clean Mains-hez hasonló komplex bemeneti szűrők a készülékek belsejébe, egyrészt a legtöbb esetben nem is lenne neki hely, hiszen ez az egész szűrő nagyjából akkora, mint egy átlagos erősítő teljes tápegysége, másrészt hát gazdaságilag is nehéz lenne megindokolni. Ilyen mértékű szűrésre általában csak extrém módon zajos környezetben lenne igazán szükség. Aki pedig komolyabban foglalkozik a hifizéssel, az általában már eleve igyekszik az ilyen körülményeket elkerülni. A modern hifi készülékek tápegységének bemeneti zajszűrése jellemzően pont megfelelő szintű, és az esetek nagy részében ez teljesen elegendő is. Ettől függetlenül az is igaz, hogy azért hát nem mindegy, hogy mennyi zajjal kell a tápegységnek megküzdenie, és szélsőséges esetben ennek lehetnek hallható következményei is. Az ilyen problémákon egy ilyen külső tápszűrő objektíven képes segíteni, hogy ez kinek mennyit ér meg, és igazából ez mennyit számít, azon viszont már lehet és talán kell is vitatkozni. A meghallgatáshoz, bár ebben az esetben talán ez egy kicsit furcsa kifejezés, a szokásos rendszeremet használtam, az erősítő a Kinky Studio, a hangsugárzók a Fine Audio F502-esek voltak, frontendként pedig a Guster R26 DAC Streamer dolgozott. Természetesen minden aktív komponenst a szűrő megfelelő kimenetére kötöttem, igazából nem tudok semmilyen világmegváltó vagy különösebben magvas gondolattal szolgálni a termékkel kapcsolatban. Egy dolog biztos, nem lett rosszabb ahhoz képest, amit a szűrő nélkül hallottam, ugyanakkor azokra a javulásokra, amelyeket hallani véltem, nem igazán tudnék objektív magyarázatot adni, és innentől ez már részben hit kérdése is. Szubjektíven, mintha lett volna némi pozitív változás elsősorban a
térleképzés pontosságában és a részletezettségében, de hát őszintén szólva nem biztos, hogy harciasan tudnék érvelni ezek mellett a benyomások mellett, és talán ez nem is baj, mert a szubjektív tapasztalatokkal amúgy sem szoktam túl sokat foglalkozni ezen a csatornán. Otthon a négy fal között ugyanis úgyis mindenki azt hall, amit hallani szeretne, és ez nem feltétlenül egyezik meg azzal, amit ti fogtok hallani. Na és akkor beszéljünk az anyagiakról is. Nem véletlenül mondtam azt, hogy a 225 000 forint alapvetően észszerű ezért az eszközért. Végeztem egy gyors számolást, és a passzív alkatrészek összesen olyan 20-25 000 forintot tesznek ki. Erre még rájön a beépített Powerline 400 tápkábel, a belső kábelezés, a Monacor ajzatok, a készülékházára és a nyáklap gyártási költsége is, meg még néhány apróság, és könnyedén el is szaladtunk 100 000 forint fölé. Ha ehhez hozzávesszük az összeszerelés munkadíját, a fejlesztési költségeket, a hasznot, mert hát gondolom Kornél sem monopoli bankjegyekkel fizet a kenyérére a boltba, na meg még a magyar állam felé fizetendő sarcokat is ki kell csengetni, akkor lazán ott is vagyunk a 200K-nál. Értem én azt, hogy valaki a dohos pincéjében ezt fele annyiért megcsinálja, de attól még az nem lesz egy a piacon eladható és N+1 darab számban reprodukálható termék. Tehát az igazán fontos kérdés nem is az árral, hanem az a kapcsolatos, hogy kell-e nekem ilyen egyáltalán. Na és ez a fogós kérdés, mert szerintem a válasz egyénenként változó. A bennem szunnyadó mérnök azt mondja, hogy semmi értelme nincsen, hiszen azért vettem drága erősítőt, hogy annak a tápja rendesen meg legyen csinálva, és valószínűleg ez így is van. Aztán persze azt is látom, hogy ilyen komoly szűrés még egy 1,5 millió forintos erősítőbe sem került bele, így aztán a felszínre tör bennem a hobbista, és azt mondja, hogy hát miért ne adnám meg a rendszeremnek a legjobb esélyt, hogy a körülményektől függetlenül a lehető legcsendesebb tápforrást kapja, hát mi baj lehet abból? Hát azt persze továbbra sem propagálnám, hogy valaki több millió forintért vegyen tápszűrőt, mert a vélt vagy valós probléma megoldása ennyit biztosan nem ér, de ha mégis ott motoszkál benned a kíváncsi hobbista, akkor amit Kornél megoldása nyújt, az mégiscsak a realitás talaján marad, és az elmebajon innen. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, vagy egyszerűen csak tetszik a hozzáállásom ezekhez a tesztekhez, és rendszeres támogatóként csatlakoznátok a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtaláljátok a támogatáshoz szükséges linkeket. Ezeken felül nyomjatok egy lájkot, vagy egy diszlájkot, és iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg, és kommenteljetek is itt a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, nem sokára újra jelentkezem.